Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Több adásban is röviden érintettük a felhőszolgáltatások világát. Ha őszinte akarok lenni, kapott hideget, meleget egyaránt a felhasználóktól, illetve a mentési szolgáltatók szemszögéből is. Ezért most úgy láttuk jónak, hogyha meghívunk egy vérbeli felhőszakértőt a stúdióba, és vele ásunk a mélyére. Mellettem ül, aki ezt vállalta. Külön köszönet a HRP-nek, aki segített őt meggyőzni. Király István, a HRP Microsoft felhő szakértője. István egyébként nem mellesleg saját blogot is indított Cloud Terminators néven. Üdvözlünk a stúdióban. Sziasztok, köszöntöm a hallgatókat. Köszi, hogy eljöttél. István, te nem ma kezdted a felhő tanácsadói szakmán. Mi vezet rá valakit, vagy mi vezetett rá valakit 2012-ben, tehát 2012-ben, hogy erre adja a fejét? És miért van az, hogy azóta sem hagytad abba? Válaszolok először a második részére, jó? Azért nem hagyja abba szerintem az ember, mert nagyon érdekes felhővel foglalkozni, illetve nagyon gyors a termékfejlesztési ciklus. Tehát mondhatom azt, hogy minden héten, minden 2 hétben, minden 3 hétben jön valami újdonság, amit meg kell tanulni, utána evangelizálni kell, ki kell próbálni, lehet róla blogolni. Ez nem egy statikus dolog, ugye? Tehát, hogy nem az van, hogy megtanulok egy technológiát, és akkor utána azt használom 5-10 évig, hanem itt minden héten, minden 2 hétben, minden 3 héten jön valami újdonság, azzal lehet foglalkozni. Hát ez szerintem egy nagyon érdekes dolog. Na jó, de te ezt valószínűleg előre nem tudtad 12 évvel ezelőtt. Tehát akkor magadra hogy emlékszel ezekbe? Kezdhetem messziről? Persze. Jó, tehát hogy az őskorig nem ennyi. 2000 utántól kezdjük el, tehát amikor már volt internet. Igen, az a max. Nem, tehát hogy ugye rendszermérnökként rendszergazdaként dolgoztam, és nem akartam foglalkozni a szerverekkel, a fizikai részével, a hardware-rel nem akartam foglalkozni, egyszerűen nem érdekel. Van, aki ez nagyon jól ért, engem nem nagyon köt le, mint informatikust. A memóriacsere, a diszkcsere és egyéb ilyen statikus dolgok, biztos ez is érdekes, meg biztos sokan szeretik, meg csinálják, csak engem nem érdekelt annyira. Meg akartam valahogy különböztetni magam, de nem találtam, hogy mit kéne csinálni. Az, hogy rendszergazda vagyok, vagy rendszermérnök leszek, az Dunát lehetett már akkor is elkezdeni belőlünk, mondhatom így is. És akkor gondolkoztam, hogy mit lehetne csinálni. Több ilyen újságban olvastam, hogy majd a felhő az olyan lesz, mint az internet, hogy megváltoztatja a világot. Amúgy teljesen szkeptikus voltam ezzel kapcsolatban, és amúgy soha nem felejtem, hogy a Strandon olvastam körülbelül az egyik magazinban, nem mondom meg, egy gazdasági magazinban. De nem az Almádi Strandon. Balatonalmádi, ez egy fontos hely. Hazamegyek. Nem. A Palatinuson voltam szerintem, de nem vagyok biztos benne. 2011-ben volt ez kb. Vagy 12-ben, és mondtam az akkori csajomnak, hogy most akkor ezzel fogok foglalkozni, bár szerintem ez egy elég furcsa dolog, vagy elég érdekes dolog, vagy nem pont így fogalmaztam, de most nem biztos, hogy az adásba belefér. Hogy megnézem, hogy mi ez közelebbről, mert hogy a csapból is ez folyik. És akkoriban dolgoztam már a Microsoftnak, alvállalkozóként, és teljesen véletlenül a folyosón megállítottak, hogy István, de hogy Pityesznek szoktak hívni, tehát így, hogy Pityesz, akkor te akarsz-e foglalkozni az Azure-ral? Mi az Azure? Akkor még Windows Azure-nak hívnak, nem Microsoft Azure-nak. Hát az új felhőszolgáltatásunk már 2 éve kijött, de majd most itt lesznek nagy újdonságok. És mondtam, hogy de, igen, akarok vele foglalkozni. És akkor mondták, hogy itt egy előfizetés, ilyen kb. 001-es, tehát kicsit túlzással, és hát nem működik még benne semmi, de hát kéne róla blogolni, írni, kipróbálni, beszélni a szakértőkkel, és akkor így hozzákezdtem. Tehát ez egy szerencsés találkozás volt a technológiával. Jókor voltál jó időben. Igen, ez szó szerint, igen. És mi volt az első dolog, amit ki tudtál úgy próbálni, hogy annak egy ilyen sikerélménye volt számodra? Nem volt sikerélmény. Mondták, hogy csinálják egy virtuális gépet. Ugye 2010-ben indult az Azure, az Amazon akkor már előrébb járt, ezt ugye mindenki tudja, meg ez történelem, és a Microsoft próbált felzárkózni, és a Microsoft az úgy gondolta akkor, hogy ő csak a platform services-re megy rá, ez 2010-ben indult, és amikor engem megkértek, akkor azért kértek meg, hogy foglalkozzak velem, akkor indult az IOS, az Infrastructure Services,
és azt mondta az akkori szakértő, hogy ő nem madzaghuszár, ő nem IP huszár, valahogy így nevezte magát, a nevét most nem mondom, de szerintem a hangatok egy része ismeri, akkor a Microsoftnál dolgozott, hogy ő fejlesztő, nem akar ezzel foglalkozni, TCP per IP, meg virtuális hálózat, meg tehát hogy nem ez a terület, valakit keressenek, és akkor készítsek egy virtuális gépet. És készítettem, és something went wrong, és failed. Tehát, hogy ez volt az első élmény, mert hát annyira új volt még a dolog. Jó, tehát, hogy azért ez egy elég döcögösen indult ez a történet. És technológiailag is, meg hát így a magyar piacon is. De oké, sok kudarcon keresztül egy sikerélmény egyszer csak jött, de hogy mi volt az? Tehát melyik volt az első olyan élményed, ami azt mondtad, hogy jó, akkor megérte? Fú, nem biztos, hogy értem a kérdésedet, mondok egy sztorit, és akkor azt megmondod, hogy lefettem ezzel, vagy sem. Azt mondták, amikor elkezdtem ezzel foglalkozni, hogy úgy működik, ahogy működik, 3 hét múlva tartunk egy konferenciát, és mutasd be valami érdekes dolgot. Kész. És akkor mondtam, hogy nem tudok kitalálni magamtól, kérdezzük meg egy pár leendő ügyfelet, aki érdeklődik a cloud iránt, és akkor azt mondták, hogy egy ilyen site-to-site VPN-t rakjuk össze az Azure irányába, hogy ha ott lesznek szerverek, virtuális szerverek, hát nyilván azt is kellett telepíteni, akkor azokat lehessen közvetlenül elérni privát hálózaton keresztül, és akkor nem volt róla semmi dokumentáció. Tehát vettem egy Cisco, nem a reklám helye, az volt, támogatott eszköz, vettem egy Cisco tűzfalat, és gyorsan elszaladtam, és célibe megpróbáltam összerakni, ott nem volt egy cikk se róla, úgyhogy így, hát az utolsó pillanatban sikerült összerakni, tehát szakadt rólam a víz. Tehát mit tudom én, vasárnap raktam össze, és kedden már be kellett mutatni konferencián több száz ember előtt, és akkor ott mutogatni kellett, hogy ez amúgy ez tök egyszerű, meg hát ez működik, látjátok? Tehát, hogy... Na, az például egy ilyen ősélmény volt, mondhatnám ezt. Az első hónap után szívesen kiállítottam a számlát, meg is izzadtam érte. Ez nagyon jó átkötés nekem, mert hogy amúgy is be akartam hozni rögtön itt az elején a pszichológiai vonalat itt a felhőszolgáltatások kapcsán, mert hogy szerintem legalább 2 vonal erős. Ugye az egyik, hogy a felhős szolgáltatók, mint amilyen a Microsoft is, erősen lélektani alapon húzták be az ügyfeleket a kezdettől fogva, de legalábbis mondjuk az elmúlt 5 évben mindig ezt látom, hogy ilyen kicsit ilyen végtelenség illúziót keltve, hogy itt minden elérhető lesz, meg bármennyire föl lehet skálázni, meg aztán ugye a totális biztonság illúziója is, talán ez most már elolvadt, de hogy sokáig ment ez, hogy hát ez támadhatatlan, ott mennyi probléma van, biztonsági kockázat van a kis lokális szervereiddel a fürdőszobában, és akkor ehhez képest. És akkor mondom az ellen irányt is, hogy szerintem az a vonal is erős itt nálunk Magyarországon, hogy tartunk a felhőtől pszichológiai alapon, mert hogy ezt szerintem látni. Az a szerver, amit én látok, amit tudok, hogy ott van, látom, hogy zöld, tehát hogy ott zölden világít, működik, és tudom, hogy bármikor odaülök elé, és akkor beprogramozom. Most a felhő gondolkodás az meg ennek a teljes ellentéte, hogy minél kevésbé lássam, és minél több helyen legyen, és persze elérem, de hogy már maga a felhő virtuális, nem csak amit benne összerakok. És hogy ti mit gondoltok erről, hogy egyáltalán ez még tart ez a pszichológia, vagy ezeket már meghaladtuk, ilyesmi? Tart. Még mindig tart. Magyarországon igen. Egyetértek vele, tehát hogy a számtalan üzleti döntéshozóval ülök lebeszélgetni arról, hogy felhő versus nem felhő. És most egy picit közelítsük már meg máshonnan ezt a felhő kérdést. Ugye azt szoktam mondani, és ebben most itt vagy szakértőként, most szeretném megkérdezni a véleményedet arról, hogy ebben a megközelítésben hogy tudod magát a felhőt egy ilyen helyzetben támogatni, kitalálni közösen az informatikával. Tehát általában azt látom, hogy az informatika magára van hagyva az üzlettel. Mármint, hogyha ragaszkodnak a földi dolgokhoz, akkor mégis hogyan lehet mondjuk rábeszélni őket felhőre? Igen. Tehát, hogyha látod, hogy van értelme a felhőnek. Tehát a tanácsadó is látja értelme a felhőt, és akkor ezt a pszichológiai részt, hogy tudjuk áttörni? Szerintem nem szabad pusolni ezt a dolgot. Aha. Tehát nagyon fontos, hogy én csak mesélek nekik. Nemrég mondta egyik kollégám a HRP-be, hogy beülne velem meetingre, hogy megnézze, hogy hogyan kell az Azure-t eladni. Amúgy nem ez a feladatom, hogy eladjak, különben technológiai támogató vagyok, csak sokat forgalmaztam és adtam is el a saját cégemen keresztül, bevezettünk, stb. És mondtam, hogy nem nagyon érdekes egy ilyen első, második, harmadik meeting az ügyféle, mert az Azure szó nem is hangzik el, vagy a felhő szó. Hanem azt mondom, hogy mire van szükség. Mondd el, hogy mi a problémád, és megmondom, hogy körülbelül mivel lehet megoldani, és nem próbálom meg rábeszélni, még most sem a felhőre. Ma reggel is volt egy meetingem, mielőtt idejöttem hozzátok, nem próbálom meg rábeszélni. Azt mondom, van 5 lehetőséged, vagy 4 lehetőséged, egyik a földi, a második a hibrid, a harmadik meg a cloud only, és akkor ezeknek a mixe. És akkor mondta már most a leendő ügyfél, hogy
hú, de vagány, hát akkor ezeket mixelni is lehet. Ő azt hitte, hogy ez a 3 van, mondtam, nem 5 van, de lehet, hogy 10 lehetőség van, majd megnézzük. Én soha nem próbálom őket rábeszélni. Bár én nem is voltam értékesítési kényszerben az első években, és így szoktam meg, mert hogy a Microsoftnál akkor még az volt a dolgom 12-től mondjuk 14-16-ig, most nem emlékszem hány évet dolgoztunk együtt, így pontosan ebből nem készültem, hogy nekem csak be kellett mutatni a technológiát. Tehát nekem annyira jó dolgom volt, hogy meg blogolni kellett róla. Akkor volt a Microsoft-tal egy közös blogom, nem tudom hány évig vezettem. Tehát, hogy csak be kellett mutatni, nekem kellett rábeszélni az embereket, viszont ott voltam azokkal az egyik főmérnökkel, Microsoftos főmérnökkel, aki viszont rábeszélt az ügyfeleket nagyon-nagyon okosan, finoman, nem szélszes volt, ő is mérnök volt, elképesztően jó technológiai ismerettel, meg érzékkel, és tőle tudtam tanulni, hogy amúgy hogyan lehet óvatosan rávenni az ügyfelet. De nekem mondom, nem volt értékesítési kényszerem, amikor meg saját cégem volt, akkor meg direkt úgy építettük fel, hogy nem minden áron akarjuk a felhőt eladni, csak terelgetni inkább a cégeket. De ez olyan őszintén szólva olyan racionálisan hangzik, hogy ezt így kell csinálni. Akkor vajon a felhőszolgáltatók kommunikációja az miért nem ilyen? Ők miért keltenek illúziókat, meg miért próbálnak így ehelyett a megoldást? Nekik vannak részvényeseik, tehát hogy azért az teljesen másképp működik, mint egy magyarországi KKV, már mint az én cégem, ahol ültem 10-valahány évet is csináltam ezt. Tehát, hogy ha így is megéltünk belőle, akkor miért erőszakoskodjak, illetve, hogy a piacon ugye először foglalkoztunk azokkal, akiket érdekel a dolog, és mivel nagyon újak voltunk, nagyon sokan kinevettek különben minket, hát ilyen fogtok halni, meg hát ebben nem lehet megélni, meg ki fog ilyet venni, hát itt a földön a szerver, meg simogatom, teszek bele diszket, kibővítem, látja a főnök, hogy dolgozom, stb. Úgyhogy az eleje az nagyon-nagyon nehezen indult, de akkor sem erőszakoskodtunk, mert nem vagyok jó szélszes, vagy később tanultam meg a szélszt. Úgyhogy ilyen nagyon óvatosan próbáltunk fogalmazni, és inkább megvártuk, hogy később jön vissza, vagy a szerencsés együttállás, vagy hát ez nem tudom, sok mindenem múlt. Volt itt 1-2 év a Covid alatt, amikor viszont ez az érv, hogy hát itt a diszk, és akkor berakom, ez nem volt. Tehát, hogy nem szállítottak diszket? Nem volt semmi. Akkor nem volt csak a felhő, tehát akkor nem volt 10 opció, de még 5 se, hanem kb. 2 volt. Most mi van? Most visszatér ez a fajta látom, hogy zöld világít mentalitás? Hát nem azt mondom, hogy visszatér, de hogy belassult. Tehát amikor bejött a Covid, akkor annyi munkánk volt, hogy nem bírtuk elvállalni. Akkor még a saját cégemben, tehát nem tanácsadóként, és nem bírtuk megcsinálni, mindenki felhőt akart azonnal. Ez olyan, mint az AI, hogy most mindenki azt hiszi, hogy megold mindent azonnal. De úgy, hogy megnyomok egy gombot, kifizetek $20, és akkor csinálja meg helyettem. Na, ugyanez volt a Covid alatt a felhővel, hogy azonnal kell tudni mindenkinek otthonról dolgozni, azonnal mindent is szeretnék, persze ingyen, ugye, tehát vagy nagyon olcsón. Így van. Tehát ne kell érte fizetni, vagy nagyon keveset, és azonnal kérem, ott dupláztunk például cégbevételben, illetve forgalomban, meg nyereségben is, vagy szerintem még több is volt, és nem is bírtunk mindenkit kiszolgálni, de most lelassult. Tehát most milyen arányban használnak? Mindjárt Zolit is szóhoz engedem jutni, mert nagyon hiányolja, de nem hogy még egy utolsó számokat, nem tudok pontos számokat. Hogy mondtad az emmit is, hogy ezek az új funkciók azért valószínűleg még tovább növelik majd a felhasználói bázisát a felhőszolgáltatóknak, hiszen én azt látom, ahogy beszélgetek ezekkel a gyártóképviselőkkel, hogy minden nagy cég szinte a nagy felhőszolgáltatók abba az irányba tolják az ügyfelet, hogy az új megoldások, új funkciók, az MI funkciók, ezek a felhős környezetben kerülnek be. Hát igen, a felhős környezetben fejlesztődnek, ott vannak a legfrissebbek. Némelyik lehet, hogy a te saját kis szerveredre is elérhető lesz valamikor, vagy nem. Tehát már ez is pszichológia, hogy meg sem mondjuk, hogy mi lesz ott, csak hogy féljél, és akkor inkább a biztosnak azt tűnik, hogy a felhőben az van, az már bekapcsolom, és működik egy perc múlva. Szóval, hogy nincs statisztikád, de úgy mégis, hogy látod ezt? Hát magyar piac szerintem ilyen 30-40% a penetrációja, tehát a felhőnek, de nem, azért nem lehet ezt szerintem pontosan meghatározni, a Microsoftnak különben van statisztikája, meg szerintem az Amazonnak is, biztos vagyok benne, mindenről vezetnek statisztikát. Mindenhol, igen. Hogy azért nem lehet ezt pontosan meghatározni, mert ugye most már egy postafiók is felhőszolgáltatás, egy virtuális szerver is, akkor ott vannak a felhős CRM megoldásoktól kezdve amit a végfelhasználóként használunk, Facebook, Google, Gmail, stb. Tehát szerintem ezt pontosan nem lehet meghatározni, mert van olyan cégvezető, aki azt még nem használok felhőt, és közben Gmail-es postafiókról levelezik, vagy fordítva. Tehát, hogy ezért nehéz meghatározni. Amit én látok a piacon, az biztos, hogy 30-40%, de lehet, hogy ez még 50 is van, de általában hibrid. Igen, tehát nem használnak mindent a felhőből. A hallgatók kedvéért nyilván kétféle felhőről minimum beszélünk. Az egyik, amikor én használok egy Gmailt, vagy egy CRM rendszert, de
nem a saját szerveremen van telepítve. A másik meg, amikor van egy virtuális szerver környezetem, amin az én saját alkalmazásaim is tudnak futni, meg saját fájlokat ott tudok tárolni. És akkor most engedd meg, hogy föltegyem azt a kérdést, amit 2 kérdés ezelőtt szerettem volna feltenni, hogy jellemzően mik az első alkalmazások vagy szolgáltatások, amiket kiraknak a felhőbe? Egyértelműen levelezés, aznak kint kell lenni az interneten. Ugye ott történik a kommunikáció, tehát az egyik e-mail úgy megy át a másik postafiókba, de valahol ez még sem egyértelmű, tehát még mindig földi levelező szervert akarnak, szeretnek, lehet is üzemeltetni, csak nem sok értelme van, vagy miért dolgozunk azzal, hogyha ez tényleg nagyon olcsó megvásárolható. De amikor én is visszakerülök egy picit az elejére akkor, hogy amikor elkezdtem értékesíteni felhőt, tehát nem technológiai szakértő voltam, hanem értékesítő is voltam egyben, akkor mi a postafiókot kellett eladjuk a Microsoft 365, de most ez lehetne G Suite is, tehát most ebből a szempontból teljesen lényegtelen, és ugye 1000 forint környékén volt akkor is egy postafiók, így kb., meg most is, egy 50 gigabájtos post, tehát egy jó nagy postafiók, ugye? És mondta a Microsoft nekünk, hogy hát mondjuk azt a kedves vevőknek, hogy egy kávé áráért, ugye akkor sem volt igaz, mert akkor nem 1000 volt még egy kávé, most már igen, egy kávé áráért kap egy postafiókot, tehát ez tök olcsó. És akkor láttam meg ezt az ellenállást, hogy hát egy az, hogy havidíjat fizetni, ugye megújuló szolgáltatások, felhasználóként 1000 forint, akkor 100-an vagyunk, akkor 100 000 forint, tehát azért nagyon nehéz volt ez a dolog, de amúgy levelezés, csoportmunkát támogató megoldások, vagy kommunikációt támogató megoldások, ugye a Zoom, ugye betört nagyon, amikor Covid volt, a Teams, egyéb ilyen platformok, tehát említhetnék más, szándékosan említek direkt más gyártókat is, hogy érthetőbb legyen, hogy ezt így indukálta ez a Covid, meg ez a piaci mozgás, de ezek az elsődlegesek, nem a virtuális szerverek, vagy nagyon komplex rendszerek, azok később költöznek felhőbe. És ez a Copilot, vagy nem is tudom, hogy nevezik most éppen ezt a kis kiegészítő asszisztens, ezt most mit változtat az életén ennek a felhőszolgáltatásnak? Magyarul másodpilóta. Ja. Azért nézek még Lacira. Igen, másodpilóta, igen. Amúgy azért másodpilóta, hogy nehogy azt higgyék az emberek, hogy mindent megold helyettünk, de azt hiszik. Tehát ez az érdekes, hogy teljesen ellenkező a kommunikáció. Hát ugye, az EMMI-nek az első ilyen látványos alkalmazás az önvezető autóknak a gyakorlata. De azok sem működnek még mindig. Hát nem, de hogy úgy tűnt, vagy ahhoz is kell felhőszolgáltató. Úgy is volt bemutatva, tehát hogy ott láttad a videón, hogy nincs a kormányon az ember keze, és mégis vezeti az autót. Csak ilyen falfehér emberek ültek. Tehát, hogy az nem Copilot, ugye, az pilot megoldás, vagy az maga a pilóta, de itt valóban én is ezt gondolom, hogy az az irány van most nagyon, amit mondasz, hogy másodpilóta, hogy a kezünk alá tud dolgozni, úgyhogy folytassuk innen. Hát tehát ugye az történt, hogy a Microsoft szeretett volna kijönni egy olyan termékkel, vagy olyan termékekkel, ami kimondottan a végfelhasználóknak szól, hogy az ő életükben is minél hamarabb ugye a mesterséges intelligencia megjelenjen. Gondolom, hogy ezt felmérték különben, hogy nem olvastam, hogy ezt szándékosan hogy csinálták, miért csinálták, biztos vagyok benne, megmérnek mindent, hogy legyen a végfelhasználó kezében is legyenek olyan túlok, amivel ő is közvetlenül találkozik a mesterséges intelligenciával, vagy annak a használatával, mert ugye ez jobban tudja indukálni akkor az egészet. És ezek a Copilot termékek, ezek ugye azt jelenti, hogy minden területen tudjon segíteni. Tehát az Excelbe beépül, a Wordbe beépül, a Teamsbe beépül, meg egy csomó Microsoft termékbe. Ugye nem sokára most már magyarul is elérhető lesz, és akkor jobban fogják érteni a magyar nézők, de ugye bár mit tudom én, más nagyobb nyelveken már elérhető, hogy csináld meg nekem ezt a táblázatot, írd meg nekem ezt a bekezdést, és azt hiszik, hogy ezzel készen vagyunk, tehát hogy helyettünk fog dolgozni, ugye ezt nem szabad hinni, viszont egész jót összerak, amit kijavítok, módosítok. Ja, mint egy junior kollega. Igen, pontosan, ezért Copilot. Tehát szerintem jó a névválasztás, még akár magyarul lefordítva is egy másodpilóta, mert olyan, mint egy asszisztens, hogy megkéred, és akkor így vakargatod a fejedet, hogy hát ez nem olyan lett az e-mail. Hát ez az e-mail azért nem olyan lett, mint amilyet én szerettem volna, de ugye kevesebbet kell vele dolgozni. Ha nem lesz előléptetés. Igen. És ott nem kell előléptetni. Nem fizetett ki a következő havidíjat. Tényleg, a próbaidő lejártam után. Nem fizetett ki a havidíjat. Tudok ilyen sztorit, sokkal. Persze, megrendelik, van egy pár nap, amíg vissza lehet mondani, és akkor pár napon visszamondják, hogy hát ez nem működik. Persze nem így fogalmaznak, csak nem akarom mondani. Egyébként nagyon sok ilyen sztori volt korábban. Ez nem jól működő dolog, és akkor így, de hát hogy próbáltad ki, és már nincs is válasz. Tehát, hogy azonnal megégeti a kezét, azonnal túl nagy elvárással kezdett hozzá, és ahhoz képest drága, vagy egy picit drágább dolog, mint mondjuk egy postafiók, és akkor lefikázzák csúnyán mondva a terméket, és visszaadják, tehát nekünk nem kell. És oda mész, és mondod, hadd segítsek már, mit írtál be neki, mit kérdeztél tőle,
és nagyon szkeptikusak az emberek. Tehát beszélgettem egy fejlesztővel konferencián, és akkor mondta, hogy képzeld el, Pittyhez beírtam neki, hogy C-Sharpban írja meg egy ciklust, bla bla bla. De egy ilyen 3 mondatot, és hát nem jól írta meg a Copilot azt a részt, és hogy hibára futott. És mondom, jó, de hát körbeírtad neki, hogy ez milyen program, mire szolgál, tehát fölvértezted tulajdonságokat, promptoltad, és mi az a promptolás? Tehát, hogy nem jól adott utasítást, rossz választ kapott, és akkor ez a termék ez nem jó, és kész, ennyi. És utána soha többet nem akarnak majd visszatérni a termékre, ugye? Tehát ezért veszélyes ez a dolog. Egyre nyomják, hogy ez mindenre jó. Nagyon sokan hallanak arról, hogy halucinál maga a rendszer. De az szándékos. És hogy szándékos, ez félig igaz is, hogy ez szándékos, de hogy alapjában véve ez a halucináció, ez még mindig azt jelenti, hogy azért mindent nem tudsz rábízni. De ez kikapcsolható. Erről beszélj egy picit, légy szíves, hogy ez hogy lehet? Ez paraméterezhető. Ott ülök a kis felhőm előtt a bármilyen megoldásban, én ezt hogy tudom fölparaméterezni, hogy figyelj, ne csinálj ilyet. Hát ezt a fejlesztőnek kell fölparamétereznie, hogyha te mint végfelhasználó használod, akkor hadd mondjak inkább egy olyan példát, hogy nekem van nem reklám ChatGPT előfizetésem. Ez a $20. Ez a 4.0 vagy nem tudom. 4.0, és akkor elő kell fizetni, van egy $20, meg aztán egy $25 előfizetés, nekem van ez a sima $20, akkor még az volt, amikor megvettem, és amikor promptolom, tehát amikor elkezdesz beszélgetni a mesterséges intelligenciával, akkor nekem úgy tanították, voltam tanfolyamon, hogy olyan, mintha egy Einsteinnel vagy egy enciklopédiával beszélgetné, hogy tök kocka a csávó, most legyen csávó, de lehetne hölgy is. Tehát, hogy ő amikor felébred, tudatra ébred, és az egy nagyon hülye szó, mert ugye olyan, mint a Terminátor filmről beszélnék. Elkezd dolgozni talán ez a... Igen, amikor bekapcsolod, megnyomod az ongombat, ugye? Megnyomod az ongombat, és elkezd dolgozni, akkor neki képbe kell hozni, hogy hol van. Tehát férfi, nő, nem tudom, munkatárs, stb. Tehát mint egy Copilotot is, ugye? És a promptban nyugodtan beírod, hogy ne halucinálj, és ennyi. Tehát mindent a szájába kell rágni, adni kell neki. Ugye a prompt az egy ilyen kezdő lökés, leírom, hogy Magyarországon dolgozol, ilyen cégnél dolgozol, ilyen szakértő vagy, az a feladatod, hogy engem segíts, én ki vagyok, azt is le kell írni. Tudom, Microsoft rendszermérnök, cloud tanácsadó. Tehát nem az ügyvezető, mondjuk? Igen, és jövök egy podcastbe beszélgetni, segíts nekem matematikát összeállítani, kérlek ne halucinálj, kérlek ne csináld ezt is be kell írni a promptba, így szépen. Tehát utasítani kell, nagyon jó kell tudni utasítani. Olyan kell legyen, mint egy jó vezető. Ugye, hogyha jó vezető jó utasítást ad az embereknek, akkor gyorsan dolgoznak, ügyesen, okosan. Hogyha rosszul adok utasítást, 10-valahány évig csapatot vezettem, nagyon-nagyon nehéz dolog, szerintem nagyon-nagyon nehéz dolog. Nem is mondom, hogy jól csináltam, akkor ugyanazt kell eljátszani minden nap, akármelyik Copilot termékkel, ChatGPT-vel, Google Gemini-vel, bármelyikkel. Jó, tehát hogy ez a promptolás, ez a prompt engineering. Én most ezt tanulom, és így csinálunk terméket, most éppen egy gyógyszerforgalmazó cégnek. Tehát ők is így azonnal akarták használni, hogy írjál egy cikket aspirinről, most mondtam, hogy mutaságot nyilván nem ezt kérték, és akkor lehet, hogy nem jót ír. Sőt, biztos vagyok benne, hogy egy ilyen utasításra, egy egymondatos utasításra nem fog tudni jót csinálni. Nem tud jót csinálni, így van. De ennek akkora veszély van, nem? Hogy kipróbálom egy minimális efforttal, úgy nem működik, és akkor elkönyvelem, hogy ez ezt tudja. Így van, ez gyakorlatilag nagyon-nagyon pici szeletére néztem rá, hogy ez micsoda, mint amikor nem tudom, volt ismerősöm, hogy elmentünk túrázni, és akkor az első ilyen kis emelkedőre, ez nagyon fárasztó, hát én ezt nem csinálom. És körülbelül ez Himalája egyes alaptáboránál. Nem, hát ez teljesen magyar. De el akartam is utalni. Hogy utána ez nagy probléma. Évek kellett elteljenek ahhoz, hogy ő rájön, hogy nem neki való a túrázás, csak hát ő jobban szeret mondjuk folyóparti töltésen menni, meg hogyha hegyek, akkor utána, ha fölértem, akkor van kilátás. De ha nem érek föl, és nem látom a kilátást, akkor könnyen azt gondoltam, hogy ez a túra, ezt tudja, hát izzadok a őserdőbe, vagy igen, nem ez a megjönnek probléma. a bogarak a fákról. Szóval, hogy de ezt tényleg látom informatikai környezetben is, vagy üzleti környezet informatikai hozzáállásában, hogy megnézek egy új szoftvert, szánok rá egy órát, ezt tudja, fú, de béna, hagyjuk. És akkor az, hogy mondjuk ugyanilyenek voltak ezek a chatbotok is, most még nem a ChatGPT, még az előző időszakban, hogy kipróbálnak egy chatbotot, mondjuk 3 évvel ezelőtt, 3-4 kérdés után jön egy hülye válasz, hogy akkor teljesen másról beszél, vagy hogy nem tudom kit tudom szedni belőle, hogy akkor hogy lehet mondjuk pornófilmet szedni, és hát ez biztos, hogy az én chatbotomnak nem szabad a pornóról beszélgetni.
és ott hagyja, és azt hiszi, hogy ez ennyit tud, de az, hogy egy év múlva mondjuk mennyit fog tudni, hogy az alatt, az egy év alatt, amíg ő a sarokba dobta az ötletet, az alatt mennyit változik a technológia mögötte, arra nem gondolnak. Lemarad. Ez a lineáris gondolkodás, hogy hát akkor ez biztos ilyen. Az, hogy exponenciálisan ki tud alakulni, arra nem gondolunk, nem? És hát abszolút nem. Tehát, hogy voltak éppen ugye ezek az állandó innovációk, csak azért, hogy Laci kedvenc területét itten mondjam, ugye úgy nem innoválhatunk, hogy kipróbálok valamit egyetlen másodpercre, majd eldobom a dolgot. Így járt a Xerox. Tudjátok-e, hogy járt a Xerox, ugye? Gyakorlatilag az Apple-nek az alapjait a Xerox adta. Az egeret, a képernyőt, a működést. Ezt most arra mit tudunk a Xeroxról, és mit tudunk az Apple-ről? Ez két óriási különbség. A másik, hogy 1969-ben a TCP/IP alapon kamerával online kommunikációs közvetítést tudott telefonvonalon egy ember. Tehát nincsenek új csodák, hanem vannak termékek, amihez még nem volt meg a technológiai fejlettség. Ha ezt akkor ott eldobták volna, elektromos autó. Az elektromos autó 1908-ban már úgy került, igen. Tehát úgy került kiépítésre a dolgok, hogy elektromos autóval, főleg a hölgyeknek, hogy a városba lehessen járni, arra találták ki, csak az elektromos hálózatot nem tudták olyan gyorsan fejleszteni. Most mi történik? Elektromos autóval kezdtünk el járni. Most a hidrogénautóval látom, hogy ezt nem tudjuk olyan gyorsan fejleszteni. De hogy vannak dolgok, amik nem. A felhőnél mi a következő lépés? Tehát most beszéltünk az AI-ról, beszéltünk a felhőről. A felhőben mit látsz olyan technológiának, amit jó lett volna, hogyha korábban mondjuk meg lehet valósítani, most megvalósítható, vagy nem, vagy milyen irányt vesz ez a felhő? Mit gondolsz? Hát, figyelj, erre nem én vagyok az alkalmas ember. Én általában, megmondom őszintén, a gyártókat szoktam követni. Tehát én annyit csinálok, és abból élek, hogy nem dobom el ilyen hamar a terméket, hogy egy óra után, hanem elkezdek rengeteg idő. Ha tetszik, és úgy gondolom, hogy piacilag ez szerintem amúgy egy helytálló dolog lesz, és sokszor volt, hogy nem úgy gondoltam, pedig az lett. Tehát, hogy nyilván behibázok én is természetesen. Halucinálsz? Halucinálok, pontosan. Hiába mondom magamnak, hogy nem kéne. Mit tudom, én a Kubernetesre is azt mondtam, a konténerizációra, hogy megint valami hype, nem hiszem, hogy ez lesz. Amúgy tényleg mindent azzal akarnak megoldani, aztán nem mindenre jó. De visszatérek, hogy nem nagyon szoktam én így előre meglátni ezeket a dolgokat, vagy nem hiszem, hogy én ezt meg tudom nektek jól mondani, vagy a hallgatóknak, nézőknek meg tudom ezt jól mondani. Viszont abból élek, hogy ezeket a technológiákat, amire látom, hogy így vagy nagyon nyomatják a gyártók, és most mindegy, hogy melyik gyártó, elkezdem megnézni, még hogyha kételkedem is benne, elkezdem megnézni a technológiát, és elkezdem üzleti szemmel nézni, mert ugye volt cégem, vezettem céget, 12-13 évet, és eladtam, tehát hogy nem azért szálltam ki, mert nem működött ez a dolog, hanem eladtam. Elkezdem más szemmel nézni, nem informatikusként nézni először a terméket, technológiát, megoldást, és akkor utána visszamegyek a technológiára. És abból élek, hogy a technológiát hamarabb megtanulom, mint mások, mert érdekel, meg van rá szerencsére most időm, és akkor utána ezt megtanítom a cégeknek, az érdeklődőknek, előadást tartok róla, megtanítom, blogolok, stb. Ilyesmi. Úgyhogy a cloudban sem hiszem, hogy én tudnám megmondani, hogy mi lesz itt nincs is nagyon a ráötletem, megmondom őszintén, hanem azt csinálom, hogy követem, hogy általában a gyártók mit mondanak, megnézem, egy picit várok, hogy akkor tényleg ezt elkezdik el nyomatni, vegyek elektromos autót, vagy először vegyek hibridet, ugye? Tehát az egy ilyen, amikor cloudot árultunk az elején, akkor ez egy tök jó ilyen monológia volt így a Microsoft részéről, így ottani sales-estől tanultam el, hogy ha félsz az elektromos autót, akkor vegyél először egy hibridet. Ha félsz a felhőtől, akkor csinálj először hibrid cloudot. Jó? Tehát, hogy így, valahogy így szélszált. És így hallgattam, tudod, a kollégát, mondom, de jó ötlet, igaza van végül, és akkor hibrid autót veszel először. Úgyhogy én figyelem ezeket a technológiákat, és akkor megpróbálok utána az élére állni, vagy nagyon aktívan foglalkozni vele. És akkor, amikor az AI-t láttam így, hogy nagyon-nagyon bontogatja a szárnyát, akkor így regisztráltam pár ilyen terméket, mondom, ez nem jó, ezt így nem értem. És akkor hol van tanfolyam? Alig van különben tanfolyam még ugye erről. És akkor azonnal hol van tanfolyam, mennyibe kerül, ki tartja, mennyire élt hozzá, és akkor 2 is elmentem egymás után viszonylag gyorsan, hogy kezdjem el megtanulni a technológiát. Tehát nem én jöttem rá, hogy majd mi lesz a nagy dolog, hanem csak így próbáltam figyelni tulajdonképpen az IT világban, hogy mit mondanak a gyártók. De ez nem kell, hogy feltétlenül Microsoft legyen, ugye? Tehát, hogy ebben az esetben, hát... Ez bármelyik gyártónál hasonló. Igen, tegyük hozzá, a félelemnek ára van. Tehát a hibrid autók, a legdrágább autókonstrukciók, meg a legbonyolultabb. Nem vagyok ott az autókban. De mégis van egy piacuk, és ez teljesen emberi és érthető. Viszont nagyon sokat beszéltünk anélkül, hogy szünetet tartottuk volna ebbe a szakmázásba, és nálunk azért illik
a Digit Podcastban egy picit megállni félúton. Úgyhogy most ez a személyes szál következik. Itt a tavasz, és hát sajnos, vagy nem sajnos, de a tavaszi adásban előttük azt a kérdést, hogy a virágokkal hogy vagyunk, úgyhogy most egy újat találtam ki, mégpedig annak a következményét. A virágok következménye a gyümölcsök. És az a kérdésem, hogy bokrok, gyümölcsfák, van-e nálatok, gondoztok-e ilyet, ültettetek-e már, milyen fajták, mi lesz a termésből, ha már így tovább gondoljuk. Van egy tök jó kertészem, úgy hívják, ő feleségem, és akkor ő gondozgatja. Én pár éve költöztem csak vidékre, és akkor ültettünk sok gyümölcsfát, úgyhogy még azért nincs sok, de ami van, azokat leszedjük. Amúgy van gyümölcsfa is, meg van bokor is rengeteg, ilyen mána, szeder. Amúgy az a vidék, ahol költöztünk, az ilyen mána termesztő vidék volt, meg szeder, meg ilyen bogyós gyümölcsök inkább, tehát természetesen más gyümölcsfákat is ültettünk, és akkor azt befőzzük, tehát mi nagyon élvezzük ezt a vidéki életet, hogy azokat a gyümölcsöket tehát frissen elfogyasztjuk, és amit lehet, azt meg befőzünk. És a akkor... lekvár vagy a pálinka lobby? Abba hagytam a drinkelést egy pár éve, úgyhogy inkább a lekvár. Drinkelés, ezt a szót életemben nem hallottam. Zoli? A vízre gondoltam. Ja. Ha már a hidrogén. Igen. Megfogtad. Nem, hát azon gondolkoztam, hogy a lekvár lobby vagy a pálinka, de azt gondolom, hogy én itt valahol középen állok, meg inni nem ihatok. De hogy a cseresznye és barack az, ami nagy kedvenc, és a nagymamánál pálinkába is. De hogy az a baj, hogy a nagymamánál lévő fák kiöregedtek. Úgyhogy most gondoskodni kell a fiatalitásról. Ehhez meg idő kéne. Na, ezt az időt még nem tudom, hogy honnan lehet megszerezni. Hát ez a cégvezetőknél is a generációváltás. Az AI-jal megszerzed az időt. Felpromptolom a Robi kapát. És igen. Lehet már ilyet. A kiöregedett kollégák, meg vezetők fiatalítása. Ha már így magamhoz ragadtam a szót, én is abszolút gyümölcspárti vagyok, tehát amit csak lehet, azt elfogyasztunk a meglátott és megszerzett gyümölcsből. Nagyon sok gyümölcsbokrot ültettünk odahaza, a legváltozatosabbakat a Jóstától az Áfonyán át a homoktövisig. Meg ami volt, egyébként egy használt háznak a kertjét vettük meg, tehát hogy voltak mindenféle inkább vagy kevésbé elvadult dolgok a telken. Találtunk egy mini golybogyót, meg pár epertövet, meg egy ősrégi szilvafát, ami szintén kiöregedett. Én azt hittem, hogy tavaly meghalt, de még idén is úgy virágzott, hogy na csak. Pedig 1000 sebből így már reped. Szóval, hogy van minden. És még ültettünk egy-két ilyen kisebb fát. Van, ami nem sikerül, szegény kis barackfánk az újraültetés, vagy új pótlást fog igényelni, ezt teljesen elvitte egy ilyen gombás betegség. De hogy mindenkit biztatok erre, mert egyrészt óriási a virágillat, másrészt ugye ezek, ha sokfélét ültetsz, akkor mindig valami más az, ami finom, és mindig kimész, és valami van, nem tudom, hónapokon át, és csipegetsz, ráadásul, ha gyerekeid vannak, akkor az egy extra plusz, hogy akkor az kicsábítja őket egy picit a szobából, meg a képernyő elől. Nincsen gyerekem, de a tacskóm imádja a földieplet, és leszedi előlünk a földieplet, úgyhogy nem szabad kiengedni a kertbe, mert megtanítottuk neki, igen. Tehát szedegettünk neki, odaadtuk, és megtanult, hogy honnan kell leszedni, úgyhogy leszedi magának, úgyhogy önállóan nem lehet kiengedni a kertbe, mert hátraszalad és leszedi a földieplet. Az nagyon kemény. Hát vagy akkor a földieplet kell így bunkerezni. Ja, igen. Csak az csúnya. Betonbunker alá teszik. Igen, de ez ebben egyébként óriási. Tehát ez abból a 3 többből lett 3 négyzetméter pár éven belül, mert olyan szapura. Na de, hogy a hallgatókat visszacsábítsuk így a kertből a gép elé. Most a felfordított irányt is. A felhőből visszahúzunk. Igen. Hogy az EMI szolgáltatások a felhőben, ezt már elkezdtük, de egy pici történetet még én hiányolok. Tehát, hogy ugye itt a Microsoft is, mint sok nagy vállalat, azért a build or buy döntés, tehát hogy megépítem magamnak a új szolgáltatást, vagy megveszem máshonnan, fölvásárolom a szolgáltatást döntését kellett meghozza, és hát biztos próbálkozott ő is, de úgy tűnik, hogy a piacon hamarabb létrejött valami, amit ő jól tud használni, és akkor azt valószínűleg sok hallgató hallotta, hogy a Microsoft beszállt az OpenAI-ba, és tavaly
egy hatalmas 10 milliárd dolláros üzletet kötöttek, igen. Ami azt jelenti, hogy nem vásárolta föl úgy, hogy be is olvaszthatná, hanem kötött vele egy kizárólagos kereskedelmi megállapodást, hogy felhőbe csak az ő felhőjébe kerülhetnek ezekbe, és bármire használhatja, és értékesítheti. Na most az ezt kevesenben tudják szerintem, hogy a Microsoft már 2 korábbi évben is adott pénzt az OpenAI-nak fejlesztésekre, pontosan azért, mert abba bízott, hogy majd egyszer eljön ez az időpillanat is. Hogy látott te ezt a sztorit? Hogy ez egy sikertörténet, hogy ezt a felhasználók hogyan észlelték, vagy egészen mostanáig kellett várni, hogy ebből bármit lássanak? Hogy volt ez történetileg most az elmúlt 3 év? Nagyon furcsa a kommunikáció ennek a dolognak, és én sem foglalkoztam nagyon mélyen vele addig, amíg nem kezdtem el foglalkozni az AI-jal, hogy akkor most ez egy menő dolog lesz, meg ez technológiailag egy helytálló dolog lesz, vagy utána kidobjuk a kukába, bár látszott, hogy valószínűleg nem, hogyha ennyi pénzt tölnek, meg időt tölnek bele. Nem tudom, hogy a Microsoftnak a saját fejlesztésével mi történt, mert nem követtem ezt a részt. Az OpenAI-t követtem valamelyest, illetve olvastam az Elon Musk könyvet, ahol benne volt, és hogy háborog benne, hogy hát ő ebbe beszállt, és ő ezt alapítványként akarta, és azért szállt be, hogy az is alapítványként működött, ugye, az OpenAI, hogy utána a mesterséges intelligencia nehogy elszabaduljon. Amit én látok, hogy a Microsoft ugye azt csinálja, és ez egy nagy félreértésre ad okot a piacon, hogy ő azt mondta, hogy az Azuron, Azure-ön keresztül, az ő cloud termékén keresztül lesz elérhető az OpenAI-nak a különböző API endpointjai, tehát ahol programinterfész, ugye, hozzáférések, és akkor azt gondolják, hogy akkor, ha vásárolok én Azure-t, vagy vannak valamelyik szolgáltatások, akkor ez így készen működik. De ez nem igaz, hanem annyit csinált, hogy azt mondja, hogy elérakom a saját szolgáltatásaimat. Tehát például még egy hitelesítési faktort, elérakok mondjuk még egy biztonsági réteget, mert nagyon sok nagyvállalat használja a Microsoftnak a felhőjét, és akkor azt mondja, hogy ne egy alapítványtól vásárold meg ezt, hanem rajtam keresztül, hogy ugyanannyiért kapod meg egy nagyságrendileg, tehát nincs eltérés. Plusz az én termékeimet, amelyek a felhőben futnak, én fölokosítom az AI-nak a plusz funkcióival. És ez félreértik. Tehát mi kapunk olyan kéréseket például a HP-ben is, hogy akkor mi AI-t szeretnénk, akkor mit kell itt nyomni az Azure-ben. És akkor mondjuk, hogy ez nem így van. Tehát, hogy így megkattintasz egy ikont. Most már amúgy lesz ilyen is, de azért ez idő kell, hogy megkattintasz az ikont, és akkor így működik. Jó? Tehát ez csak egy plusz interfész, azon keresztül hozzáférsz az OpenAI szolgáltatásaihoz. Amit én látok, olyan érdeklődés van rá, hogy nem tudom az ügyfeleknek bekapcsolni, hogyha kérik a Microsoft rendszerében, mert hogy nincs kapacitás rá. Tehát ugye rengeteg CPU erőforrást fogyasztanak ezek az új nyelvi modellek, és erről nem beszélünk. Tehát ez rengeteg áram, rengeteg processzor, rengeteg szerver, és emiatt az AI nagyon vigyázni kell, nagyon drága is lehet. Tehát, hogyha butaságra használom, és butaságokat kérdezgetek tőle, és butaságokat válaszol, mert ugye beszéltünk róla, hogy tud halucinálni, nem pontos választ adni, mert nem jól teszem fel a kérdést, akkor itt úgynevezett tokenenként kell fizetni, tulajdonképpen szavanként kell fizetni, egy token egy szó, egy 4 betűs angol szónak felel meg nagyságrendileg. Akkor, ha én azt mondom neki, hogy fordítsd le a Visual Bibliát németre, akkor lefordítja, de nekem nem biztos, hogy megért 100 000 forintot, vagy 200 000 forintot, ugye? Mert annyi tokenből állt. Tehát, hogy nem szabad azért ezt ilyen esztelenül használni, és a Microsoft beépíti a saját termékeibe, és akkor most kérik az ügyfelek a kapcsolóba, és nem lehet bekapcsolni. Tehát van egy várólista, feliratkozunk, és egy pár nap múlva bekapcsolják, de csak kézzel, és követik, hogy hány ügyfélnél kapcsolták, van olyan érdeklődés van rá, és hát nyilván először az Enterprise ügyfeleket szolgálják ki, és így beolvasztják. De most ez is meg egy kicsit félreértésre ad okot például az ügyfeleknél. Tehát, hogy Azure, OpenAI, AI, felhő, akkor ott minden van, egy gombnyomás, és akkor működik. És akkor így mondjuk, hogy nem, ez nem így van. Igen, hát pedig ugye a fogyasztói igények azok ezt támasztanák alá, de azt, hogy közben meg ugyanígy, ha már a HRP vonalon maradunk, de akkor Dell és Fujitsu, tehát ugye a hozzátartozó storage-ok és különböző kiszolgálási egységeknek a fejlesztése is ugyanígy elindult, sőt, ugyanezen a körön ott van az Nvidia-nak az újítása. Hát meg az Apple-nek is. És az Apple-nek is ott van. A processzorokban bent van. Tehát, hogy voltak éppen ugye ezek a típusú működések egyre inkább pont az Enterprise hozza magával, hogy a vállalati adatbázisok védelmét is meg kell tudni oldani. Tehát ugye a nagyon nagy probléma volt, hogy valamelyik cégnek a tulaja a teljes belső rendszerében lévő adatokat dobta be a külső AI rendszerbe, és onnan kérdezgetett lefelé, csak közben ellopták az adatokat. És ugye mondjuk egy kutatáshoz használt adatbázisban, ami azért nem árt, hogyha a tudományos szinten mondjuk megismételhető, és pontosan ugyanazokat az adatokat tartalmazza, mondjuk egy földtani mérésnél, hogyha egy talajnedvességet mérek, és egyébként csak egy 10-es vesző van arrébb, mert valaki bele tud nyúlni, akkor óriási problémát fog okozni a kutatásnak az eredményében. Tehát, hogy egyre fontosabbak azok a típusú védelmi vonalak, ahol ezeket a private
felhő szolgáltatásokat, amik egyébként Azure-ön futnak, csak az Enterprise vállalatra ráirányított AI-on keresztül dolgozzák föl a betáblált adatokat, ezt meg tudjuk védeni. Illetve amiről nem beszéltünk, hogy az AI-hoz tartozik egy tanítási folyamat, ami szintén adatbázisokból tevődik össze, és hogy azoknak a hitelességét hogy tudod a felhőben mondjuk garantálni. Most elvittük ebbe az AI ezeket vállalja a Microsoft, ugye, hogyha az Azure-ön keresztül férünk hozzá az OpenAI szolgáltatásaihoz, és köszönöm, hogy ezt kiegészítettem, mert teljesen kiment a fejembe, hogy említsem, hogy ugye itt arról van szó, hogy senki nem akarja, ez a gyógyszeripari cég is, aki most megkeresett minket, hogy csináljuk nekik egy chatbotot, vagy hogy chatbotokat szeretnének használni, és mondtam, ezeket a chatbotokat fel kell tanítani, tehát jól kell promptolni, és utána csinálunk neki sokat, és egy óra alatt meg lehet csinálni egyet. Tehát nem nagy meló, úgy, hogy nem vagyok fejlesztő, csak promptoljuk fel jól, és adjunk neki jól a szájába szavakat, ugye, hogy utána jól tudjon majd válaszolni. Hogy ő is azt mondta, hogy azért ők amúgy a OpenAI Enterprise előfizetést akartak vásárolni. Tehát mit csinál egy cég tulajdonos vagy egy IT vezető, elkezd a Google-be keresgetni mindenféle termékeket, hogy ugye mivel tudja megoldani az üzleti igényt. És akkor ők elmentek az OpenAI oldalára, és akkor látták, hogy lehet venni ezeket a kis $20 csomagokat, ez nekünk nem jó, és akkor van ott valami Enterprise, és akkor oda volt írva, hogy akkor írja nekünk, hogy hívják fel. Ez megtörtént fél évvel ezelőtt, még választ sem kaptak, tehát ott is olyan érdeklődés van. És azért mentek oda, és azért próbálták így, mert hogy attól félnek, hogy és mondom, a válasz se jött, hogy azért mentek oda, és azért próbálták így fölvenni velük a kapcsolatot, mert nem szeretnék a publikus endpointokat használni, a publikus szolgáltatásokat használni, hogy a tanításra ne használja fel az OpenAI. Vagy most ez lehetne a Google Gemini, vagy bármelyik, jó? Tehát, hogy hát ott az adat az érték. És az Azure azt mondja, vagy a Microsoft azt mondja, hogy ha rajtam keresztül, és mondom, nem drágább az interfészelés, ha rajtam keresztül, és az én szolgáltatásom keresztül, akkor én viszont nekem már van egy szerződésem veled, ugye mi általában Enterprise-od a kisebbekkel is, van már egy szerződésem veled, sokan elfogadják egy pipával, és nem olvassák el, de ott egy komoly szerződés mondja mögötte, hogy én ezzel nem tanítom. Tehát ezt a te nyelvi modellednek egy kis része lehet, hogy ezt megjegyzi például a promptba, vagy egyéb ilyen pufferekben, de hogy ez publikusan a nagy tudásbázisban nem kerül be. És ezt írásba vállalják pénzügyi garanciával, GDPR, anyám tyúkja, mindenféle megfelelőséggel, NIS2, ISO, sorolhatnám, jó? Tehát PCI, DSS, stb. És akkor emiatt így próbálják szerintem a bizalmat növelni. Tudjátok, hogy a Azure-t használod, ha rajtam keresztül kapcsolatban, akkor itt nem csak az OpenAI-nak a szerződési feltételei. Sértetlenség, bizalmasság. Tehát, hogy ebből ugye a rendelkezésre állás most mondom, nem tudjuk bekapcsolni az ügyfeleknek, olyan érdeklődés van, a Microsoft is szépen sorba kapcsolgatja be. Most mondták, hogy már lesznek hatalmas bővítések, hogy az Nvidia rengeteg processzort kihozott, és akkor ilyenkor a Microsoft általában pár millió példányt megvesz belőle azonnal, beépíti az adatközpontokba, és akkor utána azt mondja, hogy gyorsabban bekapcsolom nektek, mert most már van CPU, igen, van saját napelemfarmjuk, meg mindenféle egyéb energiaelőállításra alkalmas eszközük, és akkor így a felhő még nagyobbra fog nőni, és hát egyszer majd tudatra ébred. Na, akkor viszont nézzük meg üzleti szemmel is, ha már ilyen ígéretes jövő előtt állunk, hogy ilyen végtelen kapacitásokkal lehet itt behúzni az ügyfeleket, aztán fél évig lehet, hogy nem válaszol az egyik vagy a másik. Igen. Ezért valószínűleg az egy jó stratégia, hogyha több helyre is írunk. Hál' Istennek most már azért elég sok, hát nem sok, de hogy jó pár ilyen minőségi modelleket nyújtó szolgáltató van. Igen. Tehát, és eddig a költségekről beszéltünk, hogy ha egy kicsit nagyot kérdezek, akkor ugye 100 000 forint így röpül a kártyáról. Vagy dollár. De hogy most nézzük meg a bevételi oldalt, hogy vajon üzleti szemmel, értéket teremtő szemmel, hol látszik az, hogy ezeket a megoldásokat le lehet fordítani növekedésre, bevételgenerálásra, vagy legalábbis a hatékonyság, vagy akár minőséget javító intézkedésekre. Minőséget szerintem még nem javít. Még nem javít, inkább hatékonyságot javít, ezért van Copilot, meg ezért ez a neve. Tehát még egyszer hangsúlyoznám, hogy nem tudja helyettünk meg elvégezni a munkát. Tehát amit a felhőtől is ugye emlékeztek rá annak idején, hogy ha majd felhőbe lesz az infrastruktúra, vagy akár platform services, databases, bármi, tehát az IT infrastruktúránk, maradjunk ennél, akkor majd a szegény informatikusok nem lesz munkájuk, nem tudom, emlékeztek, 10 évvel ezelőtt ezek mentek, és nem lett igaz, ugye? Hát még mindig vannak informatikusok. Igen, még mindig sok informatikus munkával. Ez van az AI-jal is. A kamionosok, akik nem tudnak majd a kamiont vezetni. Igen, hát az is még azért soká lesz, és szerintem nem fogják engedélyezni, hogy önállóan járjanak a kamionok, ugye? Tehát, hogy azért itt meg önállóan menjenek be egy olyan helyre, ahol aztán ki is kéne rakodni meg. Persze, meg az EU amúgy nagyon szigorú ezekben, meg nagyon vaskalapos ezekben, tehát itt nálunk azért egy jó darabig nem lesz ilyen. Tehát az én elektromos autón vissza van butítva EU szabályozás miatt, sokkal többet tudna, ha már FSD-ről beszéltünk, meg önvezetésről beszéltünk.
Tehát, hogy azért ennél vaskalaposabbak itt a kontinensen. Úgyhogy nem kell ettől félnünk szerintem. Nem, hát az a nehéz benne, hogy a céget vezetni továbbra is a cégnek a tulajdonosa és vagy a vezetője fogja. Hogyha ezekben megtaláljuk azokat a segítségeket, tehát én minden adásban el szoktam mondani a HR-t, maradjunk ennél a kedvenc témakörömnél. Ugye a HR-nek elképesztően nagy feladata van ebben, akár az onboarding folyamatban, akár a betanítási folyamatban, akár nem ártana, hogyha ismernék, hogy mit csinálnak a munkatársak, mint munkaköri leírás, mert ebben az AI tud segíteni. Tudja a folyamatok alapján, visszaérkező jelekből, hogyha úgy van megcsinálva egy ügyviteli rendszer, hogy én azon nézek átfutási időket, meg nézek egy csomó mindent, akkor valakinek ki kéne elemezni azt, hogy ez folyamathiba vagy emberi hiba. Ha emberi hiba, akkor tanítjuk. Ha folyamathiba, akkor meg kell nézni, hogy a folyamaton van lehetőség változtatni. Ebben tud segíteni az AI. Így van. Csak még nem értünk el erre az érettségi fokra, mert hát addig, ameddig egy A4-es papírt nekem még kézzel kell aláírva bevinnem egy irodába leadni, és ezt hívjuk önéletrajznak. Hatékonyságról hadd mondjak egy példát, hogy most erről jutott eszembe. Ha a HR-es feltölti a felhőbe, most a Microsoftnak Copilotok így vannak megcsinálva, de biztos más is megoldotta ezt, tehát hogy ez nem kimondottam most a Microsoftról szól, inkább a technológiáról szól. Ha feltöltöd a felhőbe egy SharePoint-ra, OneDrive-ra, tehát egy ehhez hasonló tárterületre ezeket a CV-ket, és azt mondod a Copilotnak, mert ő megmondod neki, hogy itt vannak a CV-k, 1000 darab, 500 darab. Jó, de lehetne bármilyen más dokumentum, mindegy, hogy PDF, vagy Word, vagy miben küldték be a jelentkezők, ugye? Azt mondja neki, hogy kérem azokat, akik 30 év alatti, nők, 2 diplomásak, 3 nyelvet beszélnek, ezt és ezt és ezt, azonnal visszaválaszolja. Nem egy perc alatt, egy másodperc alatt. Tehát ez a hatékonyságnövelés. Mit csinálta helyett csak hogy sztorizzak, mert szerintem a sztorikon keresztül lehet ezt jól megérteni. Mit csinálta az egységsugarú vezető, amúgy egy nagyon nagy vállalatnál, tehát úgy nagyon nagy vállalatnál, mint 350 fő fölötti vállalatnál, bekapcsoltatta a Copilotot, tehát még ennyit sem olvasott el róla, ennyit sem kérdezett meg, ennyit sem nézett utána, föltette kérdést, rossz válasz jött, kapcsoljátok ki, nem kell. Jó, tehát hogy így, és amúgy meg tudja, kipróbáltam, hogy nézd, és akkor ezt ledemózod. Jó, tehát így vissza kell menni az elejére, és akkor az nagyon kétesélyes, ha egy ilyet megcsinálsz, mert hogy attól függ, hogy milyen a vezetőnek a személyiség típusa, ami erről egy 82 adással előtt korábban ugye, beszéltünk. Nekem a Széling Hangár akkor nem úgy mutatjuk meg neki. Igen, tehát ez a Széling Hangár vezetőképző az úgy indul, hogy én kiküldök neked linket, és megnézzük a személyiség típusodat. És megnézzük azt is, hogy te egyébként a beosztott kollégáiddal te képes vagy együtt dolgozni személyiségtípus alapján. Tehát ugye van az a szituáció, és ebből a szempontból egy AI ugyanezeket, most én értem, hogy személyiségi jogok, csak most egy picit ne így nézzük ezt a témát, hanem úgy nézzük, hogy mondjuk segítünk egymásnak. És azt látjuk, hogy van az informatikán, maradjunk az informatikánál, és maradjunk mondjuk a pénzügynél. Az informatikán is ez megtörtént eset. Az informatikán van egy elképesztően ügyes asszisztens, egyébként pénzügyi dolgokban zseniális. Ennek, amikor én utánpótlás nevelésben nézem a belső áthelyezés, belső átnevelés, a belső kiképzési részeket, ugye ez egy nagyon fontos kérdés, mert nem kívülről próbálok meg bevonzani, hanem tehetséget megtartani. Tehát voltaképpen a teljes állományomhoz tartozó 4-7% próbálom meg ott tartani a cégnél. Mert ugye erről megbeszéltünk, hogy ha elmegy, akkor úgy fogom hívni, hogy konkurencia. De hogy akit ott akarok tartani, és észreveszem, hogy ő az informatikán egy elképesztően ügyes, jelenleg asszisztens státuszban lévő valaki, és közben ezeket a munkákat, amiket ő elvégez, mondjuk valaki tudná nekem figyelni a rendszerből, hogy jellemzően pénzügyi munkákat végezel nagyon rövid idő alatt, pénzügyi előkészítéseket, akkor én már tudnám javasolni a pénzügyi területnek a vezetőjének, hogy figyelj, van nálam egy tehetség, de lehet, hogy nem nálam van a helye. Vagy megnézni, hogy éppen milyen projektjeink vannak, és azon belül egy szintet léptetni. És ebben is tudna segíteni, hiszen a folyamat átfutásokban tudom, hogy utopisztikus, de mégiscsak ez az, ami normál esetben ez az áthelyezés, ez megtörtént, mert mi a két vezető megbeszéltük egymással, hogy van egy kollega, akinek nálad lenne jó a helye. Zárójel bezárva, mi a véleményetek erről? És ezt megtámogatnád AI-jal? Hogy majd ő mondja meg ezt? Hát ehhez a cégnél ilyen emberek is kellenek szerintem. De ezzel nem mondtam újat szerintem. Erre a részre is kíváncsi vagyok. Nem, szerintem most nem tudja megmérni, hogy milyen gyorsan dolgozol, de szerintem a vezető azt hamar meg tudja mérni. Igen, ezt gyorsan hadd szúrjam közben, hogy ez nem csak üzleti döntés kérdése lesz, hanem ez megfelelési kérdés is lesz. Ugye elfogadta az Unió az AI Act-et, most fogják átültetni a tagállamokba, és ugye ott 4 szinten meg lesz vagy megvan most már határozva az a 4 szint, amiben be kell sorolni egy adott AI alkalmazást, például ezt a
milyen jól és gyorsan dolgozik a kollega alkalmazást, és nagy valószínűséggel ez egy magas kockázatú dolog lesz, ami azt jelenti, hogy nem triviális, hogy ezt be lehet vezetni. Még akkor sem, ha egyébként AI ready a cég ilyen szempontból, hogy a vezetők meg a kollégák ezt elfogadnák, meg támogatnák, hogy ettől jobb lesz az élet. Most elkanyarodnék egy picit abba az irányba, hogy akkor mégis van-e olyan példád, ahol tényleg növekedésre, bevételtermelésre, vagy akár új szolgáltatás fejlesztésre használták, nem feltétlenül hazai, de hogy látszik-e már ilyen irány? Hát ugye ilyen mindenféle, a gyártók által előállított mindenféle kirakat megoldások, ugye rengeteg van PDF formájában, weboldalak formájában, hogy akkor micsoda sikereket értünk el. Én azért a magyar piacon ilyeneket még nem látok, viszont nagyon sok próbálkozás van, ami nagyon ígéretes. Az egyik az említett, hogy most például chatbotot készítettem, vagy készítünk egy ügyfélnek, és akkor ott 3 vagy 4 különböző chatbotot szeretnének használni, amúgy csak egy ilyen 70-100 fős cég, tehát nem nagy cégről beszélünk. Ugye ők gyógyszereket forgalmaznak, de nagyon sokfélét. Tehát ugye akár több ezerfélét is forgalmazhatsz. Az egyik terület a marketing akarja használni, és arra szerintem már nagyon jók ezek a chatbotok, hogy írjál szöveget, írd át a szöveget, értelmezd a szöveget, rövidítsd le a szöveget, ezekre már a GPT 3.5 is nagyon-nagyon jó volt, a 4 meg már még jobb, de amúgy erre a GPT 3.5-öt szoktunk használni, tehát a régebbi modellt, mert erre van jobban tréningezve. Látom a fejlesztőknél, csak még rossz próbálkozások vannak, tehát írjál helyettem kódot, ez még nem elég utasítás, de hogy abszolút én például PowerShell scripteket írok, és jól működő PowerShell scripteket írok vele, mert tudok PowerShell-ül, de nem tudok nagyon bonyolult problémákat megoldani vele, mert programozás óra nem jártam be, és nem is szerettem, és nem is akartam foglalkozni, ezért lettem rendszermérnök. Ezért választottam az IP-t, mindenféle Turbo Pascal-ot vannak idején programozni, amúgy. Azt a könyvet még forgattam kamaszként. Ugye? A polcon. De tudom a PowerShell, hogy mire képes, és akkor azt mondom neki, hogy írja nekem mert tudom, hogy egy ciklust kell használni, írja nekem egy ciklust, és amúgy első nem írja meg jól, de akkor szólok neki, hogy legyen benne hibakezelés, kommentelt be, mert nem értem, hogy csináltad meg. Tehát, hogy nagyon jó utasításokkal, hogy jó kódot lehet vele írni, akkor van a marketing, ugye ez a szövegírás, az nagyon-nagyon jól működik szerintem, és amit itt akarnak most használni, szerintem nagyon érdekes, az, hogy ez a több ezer terméknek ugye van egy ilyen gyógyszerdobozos leírása, amit tudjátok, egy ilyen sajtpapír, amit így kinyitasz, és akkor apró, ilyen 5-ös betűmérettel szedve. Az első, amit mindig. És az volt az első kérdés itt az ügyfél. Igen. És ugye úgy kezdődik, hogy kb. Bele fogsz halni, hogyha ezt szeded, de nyugodj meg, mert itt minden le van írva. Aki túlélte. Igen, mert itt minden le van írva, ugye? Tehát, hogy... És akkor az volt a kérdés az ügyféltől, hogy akkor ezt oda tudják-e adni ugye a modellnek, és ezért kell az úron keresztül használni, mert nem akarjuk, hogy ez kikerüljön, bár pont ez publikus adat, hogy mondjuk az aspirinben, hogy mit javasolnak, vagy nem tudom melyik fejfájás csillapítóban, hogy mit javasolnak. De hogy a Salesforce-nek azért mennyivel könnyebb, nem? Hogy azt mondja, hogy egy mobilon működő chatbotnak, hogyha megy ki az ügyfélhez, mondjuk lent a parkolóban megkezdi tőle, hogy akkor milyen hatóanyag, melyikben van, sorolt fel gyorsan, és akkor olyan, mintha jegyzetére nézne rá. Csak egy érdekességképpen most ugye 512 megabyte PDF-et vagy Word állományt tud fogadni, ugye ez több ezer vagy több tízezer oldal, amit most így magadtól odaadhatsz még pluszba az ő tudásán kívül. És akkor azt mondod, hogy olvasd ki az én zárt rendszeremből. Ez lehet egy folder a felhőben, meg lehet akár mondjuk egy CLM rendszer is, hogy onnan olvasson ki adatokat, ez tök jól összekapcsolható. És akkor ezekre például nagyon jó használható. Ezeket látom most a piacon, ilyeneket csináltunk, tehát kódírás, szövegátírás, marketing. Ha ezt egyszer megmondom neki, és mondjuk abban a folderben dinamikusan jönnek újabb tartalmak, vagy kitörlünk onnan ilyesmi, akkor 1 hónap múlva, vagy 2 hónap múlva az aktuális folder alapján fog dolgozni? Igen, egy pici módosítást kell ilyenkor csinálni, hogy nem a folderben lévő fájlokkal dolgozik, hanem azzal, hogy közé teszünk még egy adatbázist, amit indexálni tud. Tehát be kell tenni, ha ilyet szeretnénk, be kell tenni még egy lépcsőfokot, de technológiailag már meg van valósítva. Köztes adatbázis. Igen. És mindig akkor az első adatforrás az lesz. Tehát amit te adtál neki, nem az internet, nem az ő saját tudása, nem a sajátja, mi programoztuk vele, ugye, mi töltöttük fel, hanem először oda néz be, és ha nem kap rá választ, akkor engedélyt kér, hogy vagy azt mond neki, hogy mindig használhatod amúgy a publikus elérhető adatokat is. Nekem is van pár példám egyébként, ha már így a magyar piac, tehát a magyar piacon a leghamarabb szerintem, meg talán egy kicsit merem mondani, a legjobban is a kreatív ipar kezdte el használni. Most olyan példákat keresünk, ugye, ahol bevételnövekedés, stb. Tehát, hogy akár szöveg, de akár képírásra is, hogy előrébb hozzák a gyártási folyamatot. Ugye hagyományosan a kreatív iparba kiraksz egy-két moodboardot az ajánlatban, maximum, vagy még azt se, leírsz egy konceptet, hogy mit fogok csinálni, ha megrendeled. És akkor ott vagy, mennyiért csinálom meg. És ők meg azt csinálják, hogy megcsinálják a draftot, az első draftot,
mert annyival gyorsabban meg tudják csinálni, és azt ajánlják ki, hogy na akkor ezt véglegezem neked nagy felbontásba, stb., ha ez jó. Akár videóba is ugyanezt megcsinálják. És akkor a kreatív cégek ezzel fognak versenyezni, hogy ki tudja jobban használni az AI-t? Így van. Hát ugye az ajánlatnak a vonzó erejét az nyilván növeli, hogyha látják, hogy hát ez már olyan kész van, akkor igazából egy nap múlva megvan. Ugye ez a másik versenyelőny, hogy az ajánlatnál ott van a vállalási határidő. És azt mondja, még lesz 2 példám, de akkor lehet, hogy majd így csereberéljük a mikrofont. Tehát, hogy marad benne az első példán, hogy a másik, hogy nem csak a vonzerejét növeli, hogy ott van, hogy körülbelül milyen lehet, amit kapsz, hanem ott van az, hogy és egyébként mondjuk 3 nap múlva kész vagyok vele. Mert hogy már addig jutottam. Még a másik, ugye a klasszikus folyamatban az egy olyan 2, akár 3 hét. Na hát erre most ugye 4 darab cég van, ebből a kiberstratégia a marketing üzletágam. Ott tartunk, AI kiegészítéssel, hogy egy komplett stúdió, most legyen ez megint megvalósul, csak nem akarom reklámozni. 3 nap alatt a komplett márka és a piacra lépés történt meg AI kiegészítéssel, úgy, hogy jelen pillanatban a stúdió 1 hónap működés után már bővül. Tehát az, aki tőlünk megrendelte ezt, nagyjából 2 héten keresztül szivatta egy másik cég. Nekünk 3 napunk maradt, 3 nap alatt legeneráltuk, leprogramoztuk, gyakorlatilag készen átadtuk ezt az egészet. Átvettétek a helyét egy nem jól teljesítő átvettük de nekünk 3 napunk maradt. Oké, de akkor egy kreatív marketing ügynökség tulajdonképpen IT cég lesz, nem? Hát, és ez az érdekes benne, hogy ahhoz, hogy te meg tud győzni ilyen helyzetben, tehát ugye elmaradó üzleti haszon, 2 hete semmi más nem csinálnak, mint szivatják, és próbálják lehúzni róla ezt az egészet. Ehhez képest az átvételtől számított 3. napon belül teljesült az ő vágya. Olyan verzióban... Nekem ez ismerős, a cloudot így adtuk el régen. Ugye? Holnapra kell, vagy 3 hét múlva kell. Igen. Tehát, hogy ezt ismerős. tudja. Ez az, amit tud, és gyakorlatilag az, amit a Laci mondott, és ezért fontos ez a gondolat, hogy magát a tervet úgy adtuk oda, hogy nagy felbontásban, hogyha azt mondod, hogy a szerződést is aláírod. Tehát itt van, ezt tudja, így néz ki, ide klikkelj, és megkapod nagy felbontásban, hogyha kell. Ennyibe kerül. Aláírta, beklikkel, éles. Bizony. A második példám, ugye minőségjavítás, ezáltal versenyképesség, meg akár bevételnövelés. Moderáltam egy beszélgetést a CodeCool-nak, aki egy oktató cég, informatikusokat képeznek, és arról beszélgettünk, hogy ők hogyan használják a saját oktatási tevékenységükbe a mesterséges intelligenciát. És azt mondták, hogy teljesen ketté van választva náluk célcsoport alapon, amikor pályakezdőket, tehát junior programozásra oktatnak fiatalokat, vagy teljesen mindegy a korosztály, akkor ők alapvetően a betanítást támogatják ezzel, tehát az instruktornak az eszköztárába bekerült az, hogy megírattathatja a hallgató az AI-jal a kódsort, és nézze át, és indokolja, hogy ez most jó, nem jó, mit változtatna rajta, és beszéljék át, hogy akkor az oktató ebben mit lát. Ezáltal a hallgató látja, hogy lehet ilyet használni, illetve gyorsabban megtalálja azt a megoldást, mint hogyha mondjuk tankönyvi példákból dolgozna, illetve sokkal színesebb példákat lehet így, mint a tankönyv, mert a tankönyvben az egy hogy mondják a presetet magyarul, tehát az előre rögzített lista, hogy ezek a példák vannak. Most ez ilyen típusú copilot-szerű, meg ilyen AI megoldásokkal, meg bármire lehet egy példát azonnal gyártani, példakódsort. A másik viszont, amikor meg senior programozókat képeznek, az nagyon érdekes, hogy ott viszont kifejezetten az időfaktorra mennek rá, és azt mondják, hogy azért használjon a senior programozó EMI kódgenerátort, hogy bizonyos részeit a programnak gyorsabban el tudja készíteni. Pontosan, hát most meg illetve jobb minőségben a kommentek miatt, mert sokkal jobban kommentezi egyébként nem felejti el kommentezni. Dokumentáció, ugye? Igen, nem felejti el, csak szólsz neki egyszer, és megcsinálja. Igen, úgyhogy ez náluk teljesen ketté válik, de mind a kettővel igazából az ő oktatási minőségük javul, mert a programozó többet tud, azon kívül, hogy megtanulja a programozást, még megtanul egy EMI környezetben is dolgozni. És akkor a harmadik ilyen példám, az pedig egy tanácsadó barátom, az Eruziennek az egyik alapítója, ez egy nemzetközi pénzügyi M&T, tehát ilyen felvásárlási szituációkban technológiai tanácsokat és projektmenedzsmentet és változásmenedzsmentet végző kb. 50 fős tanácsadó cég egyébként.
neki a tapasztalatuk az a cégben, hogy sokkal bővebb és részletesebb elemzéseket tudnak készíteni. Mert hogy amit ők eddig Google-ben meg innen-onnan próbáltak levadászni anyagot, azt még meg is kellett emészteniük, és abból áttenni a saját PDF-jükbe vagy prezentációjukba az információkat. Ez egy 1-2-3 hetes elemzési ciklusban ez egy elég nagy korlátozó tényező volt, hogy mennyi ilyen elemzést, mennyi ilyen információt tudnak beletenni a saját riportjukba. És ehhez képest gyakorlatilag bármennyit át tudnak szkennelni ez egy megfelelő MI prompt segítségével, és a legjobb információkat pedig be is tudják tenni ugyanaz alatt az időciklus alatt. Ez nagyon-nagyon komoly minőségi javulást eredményezett az ő elemző munkájukban. Ezért mondom, hogy szerintem technológiai cégek fognak egymással versenyezni, hogy bizonyos munkákat elvégezzenek, ami amúgy nem IT közeli munka volt eddig. De amúgy a programkódírásra csak egy sztori kedvéért, hogy a OpenAI kiadott egy GPT-n egy modellt, nem tudom a verziószámát, mert teljesen lényegtelen, most már ezt vissza is vonták, vagy hát már kapott újabb verziószámot egy pár hónappal ezelőtt, hogy úgy hívták, hogy ellustult, nem tudom, olvastatok-e róla, tehát nem fejezte be a programkódokat, hanem azt mondta, hogy és akkor ezt így tovább folytatva eljutsz az eredményig. És akárhogy unszoltad, nem akarta befejezni. Hiszen valami április 1-i óriási, Microsoft-os cikkekben is olvastam, meg OpenAI cikkekben is olvastam, óriási felháborodást okozott a fejlesztő körébe, akik már rászoktak erre, hogy bizonyos kódrészleteket ugye az AI-jal iratnak meg, míg ezzel szemben Magyarországon még nem nagyon látok céget, aki használna ilyet. Külföldön, meg már ott hőbörögtek több ezren, több tízezren, hogy belustult, és most kapott egy frissítést. Én egy Azuros cikk kapcsán olvastam, hogy ahol az OpenAI írta, hogy elnézést. Igen, egy kicsit most már nem kell unszolni, megint olyan hatékonysággal dolgozik, mint tehát változtatnak a modellen. Igen, egy előfizetéses szoftver esetében azért ezt nem tudom, ezt az ellustultat könnyen venni. Igen, ugye itt $20 kapsz valamennyi tokent, és ez így nem tudják az emberek még használni. És akkor úgy van, hogy elkezd válaszolni, és ez csak abba hagyja a válaszadást, és akkor ilyen network error, general error, valami hasonlót ír ki a ChatGPT. Ja, de tehát nem azt csinálja, hogy oda tartja a kalapot, hogy fizess még egy kicsit? Nem, mert ugye ezek ilyen végfelhasználóknak készült $20, $25 csomagok, és akkor egy perc múlva, vagy fél perc múlva megint megkérdezheted, csak ugye nem akarják, hogy a CPU-t elzabáld a többiek elől, mert ez tényleg csak processzorról szól. Már a tudás ott van, a rengeteg enciklopédia, meg amit az emberek összetek tudást ott van, be van táplálva, nem nagy dolog, hát igazán, hogy tárhely kell hozzá, memória, meg CPU. Jó, csak ez olyan, mint azt mondaná az önvezető autót, hogy akkor 3 kilométer után lehúzódok, megállok, és innentől vedd át a kormány. Csinálj ilyet, hogyha olyan útszakasz jön, akkor egyszerűen azt mondja, hogy hát jó, de az más, de ez nem az, hogy azért, mert elfogyott a CPU. Figyelj, ezt is meg kell tanulnunk. Azért mondom ezeket a sztorikat, ezt is meg kell tanulnunk, hogy ezek így működnek. Ez nagyon gyerekcipő, de még egyszer elmondanám, hogy ez nem azt jelenti, hogy egy év múlva is ilyen lesz. Tehát hogy ezt nem szabad ilyen könnyedén venni. Beszéltünk már arról, hogy mennyire push vagy pull ez a piac, hogy mennyire érdemes nyomulni, vagy inkább azokra érdemes lőni, akik már eleve keresik a megoldást a felhőben. De egy picit beszéljünk talán arról is, hogy voltam mivel szeretem ezt a moderálást, megint egy ilyen példát fogok mondani, voltam egy nemzetközi Fujitsu konferencián, és ott moderáltam egy kerekasztalt, ahol erről beszélgetünk, hogy podcast, mindenki ott volt, az összes vendégünk, és Laci moderálta. Hát nem az összes, mert 25 adásnyi vendég nem fért be, de volt egy jó, pár. Jó, de hát most tehát a Fujitsu, az összes Fujitsus vendégünk az ott volt. Na, és az érdekes, csapat. Magában a kerekasztalban is egyébként volt 2, ha jól emlékszem, hogy feltettem ott is ezt a kérdést, és azóta is foglalkoztat, hogy van-e egy ilyen, hogy nem ideális... megválaszolni, és én válaszoljam meg? Nem, hát, mert ez nem egy ilyen igen-nem kérdés. Mindjárt figyeld meg, mi a fogod tudni. Biztos, hogy tudod rá az egyik választ. Ez egy ilyen kérdés. Hogy van-e ilyen, hogy ideális felhő arány, hogy van, nem tudom, egy nagy vállalatnak 500 rendszer, ez egy szép kerek szám, és nem is irreális, mert jó pár ilyet láttam, hogy az 500 rendszerből mennyit érdemes bevinni mondjuk felhő alapú környezetbe, és mennyit érdemes megtartani vagy az edge computing miatt, vagy pedig bizonyos biztonság meg előírások miatt saját szervereken. Vagy egyszerűen tehát költség miatt saját szervereken. Nincs. Ahogy Vlavic, B. Igen. Nincs ilyen szám, mert mi felhőt úgy adtunk el mindig, amikor a saját cégben dolgoztam, hogy mindig egyedi megoldást kértek. Mindenki egyedi megoldást kért. Ez a csomagosítás, meg ez, hogy átlag 30%-át kell az infrastruktúrádnak felhőbe üzemeltetni. Nézzük meg, hogy te még csak 12%-nál vagy, és akkor mi lesz a maradék százalékkal. Nem ismernék ilyet mondani, meg szerintem nincs is.
ilyen szám. Teljesen IT rendszerek nagyon el tudnak térni egymástól, felépítésben, szoftverhasználatban és a végfelhasználókban is nagyon-nagyon durván, ugye a képzettségükben, meg egyáltalán hogyan használják, tehát hogy szeretik használni az IT rendszereket, vagy éppen csak muszáj nekik használni. Úgyhogy nem tudok ilyet mondani. Az biztos, hogy a nagyvállalatoknál az abszolút az a hibrid irány fog maradni, tehát fele itt lesz, fele ott lesz. Nem is szoktunk mi se erőszakosan semmit felrakni a felhőbe, amit látjuk, hogy inkább földön jobb lenne. Tehát klasszikusan régen ilyenek voltak a file serverek, hogy nem nagyon rakott felhőbe, most már van rá megoldás, de nem nagyon rakott felhőbe, mert most több ezer kilométer van az a file, és mire megnyitod az intézőbe, most, vagy a Finderbe, most ki milyen operációs rendszert használ, nem biztos, hogy a végfelhasználónak az olyan jó élményt nyújt, hogy várni kell mondjuk 2-3 másodpercet, vagy mondjuk 10, és nem akarod visszalassítani a munkáját. Ezért nem is beszéltük rá, nem is raktuk oda, a technológia most már ott tart, hogy lehetne, és akkor újból értékeljük maximum. Ugye? Tehát, hogy a felhőbevezetés után is például úgy van, hogy 1-2 évente el kell újból beszélgetni az ügyféllel. Jó, tehát hol tartasz most, mit használsz most, meg vagy-e vele elégedve, mennyibe kerül, közben lett olcsóbb, közben lett drágább. A technológia hogy változott. Igen. Tehát nem egyszer adsz el az ügyfélnek, gondolom az AI-nál is így lesz, ahogy látom, meg egyáltalán ezeknél a felhős dolgoknál, és akkor lehet, hogy az a 30%-ot feltornázzuk 50-re, lehet, hogy visszahúzzuk 25-re, legalábbis én így állok hozzá, tehát nem mindenképpen toljuk fel 100%-ra vagy 80-ra, és akkor én nézem a pipeline-t, és akkor nézem az Excel-eket, és akkor bezöldült, meg bepirosodott, meg ilyesmi, mert valójában szerintem így terméket jól eladni nem lehet. Tudom, hogy általában így működik a világ, és így működnek például a tőzsdei cégek is, tehát ugye vannak a előre kitervelt, én nagyon nem szeretem az előre kitervelt számok, amiket hozni kell. Én nem vagyok híve ezeknek, de ez a saját privát véleményem. A technológiát szerintem így nem lehet eladni. Így nem lehet, nem is érdemes így eladni. Emiatt 10%-ot sem mernék mondani, mert szerintem mindenkinek más lesz ez a százalék. 50% környékén, ha belőjük az arany középutat, szerintem az teljesen jó. Valami itt lesz, valami ott lesz. Nekem is ez a tapasztalatom. Tehát elmegyünk tanácsot adni, rendszerfejlesztés, vagy integráció, vagy bármilyen kérdés felmerül, üzletfejlesztésnél, de főleg ugye kiberbiztonsághoz kapcsolódó kérdések merülnek fel. Én azt mondom, hogy a kockázatokkal arányos, illetve a fenntarthatósághoz konvergáló. Tehát, hogy van, akinek kéne, mert a kockázata azt mondja, de hogy nincs rá pénze. Na most innentől fogva van egy ilyen arany középút, hogy főleg a file server. Ez egy mindig érdekes, hogy tudjuk-e, hogy mennyibe kerül a file serverünk. Tehát annál ott sokkot tudnak kapni a tulajdonosok, igazgatók, amikor egy ilyen hevenyfejszámolással megmondom neki, hogy a jelenlegi növekedése mellett mibe fog neki kerülni a felhőtechnológia, egyébként meg pontosan mit kéne neki menteni. Tehát a kettő között óriási különbség van, az egyiket tudja felhőben tenni, de hogy a megoldásoknál megkeresett egy, most mondjuk azt, hogy jó nevű cég, akik fejlődnek, nagyon sok területük van, és ugye ez legyen georedundáns. És a georedundánsnál én fölteszem mindig a megfelelő kérdéseket, hogy tessék mondani, akkor 99,9, igaz? Igaz. És mellé társítottam egy ilyen 1 milliárd fölötti számot. És akkor ez ilyen lottóreklámos arccal mennyi? Jött a válasz, és akkor ott lett értelme annak, hogy akkor kezdjük el szegmentálni a dolgokat. Levelezés kell, ugye? Kockázattal arányos. Mitől működik az üzlet? A levelezésemet el kell érnem. Igaz? Igaz. Hány százalékkal, mennyire eshet ki? Egy héten, 3 percet kibírunk levelezés nélkül? Hát nem. És most hol van a levelező szerver? Valahol olyan helyen, ahol még az ISDN vonallal van betáplálva. Elérjük? Most nem. Tehát kockázat. De ti sem mondatok előre százalékot. De százalékot nem tudunk mondani. Mert fölmérjük. Tehát, hogy én azt szoktam mondani, hogy aki hozzánk jön, az egy dolgot fog kapni tőlünk, egy Excel táblát, amit töltsön ki. És hogyha kitöltötte az Excel táblát, akkor onnantól fogva tudunk arról beszélni, hogy milyen ütemben fogjuk átnézni az ő rendszerét. Ahhoz, hogy tudjunk javasolni egy százalékot. Tehát tőlünk, hogyha valaki azt kéri, hogy mondjam meg hány százalék, akkor azt mondom, hogy nem tudok. Ugyanúgy, mint ahogy most elmondtad, és ezt szerettem volna alátámasztani. De amúgy beszélhetnénk a 100%-ról is, mert ezek a startupok, meg tehát most én is alakítanék egy új céget, akkor valószínűleg én is mindent felhőbe csinálnék. Viszont ott meg abba a hibába esnek bele, hogy azt gondolják, hogy ők nagyon hatékonyan és gyorsan és jól dolgoznak, mert gyorsan behúztam, mit tudom, egy G Suite levelezést, gyorsan behúztam egy Zoom, nem tudom milyen előfizetést, most sorolhatnám, nem reklámról. Lacinak a ClickUp a rendszere.
Jó, tehát hogy mindenféle rendszer gyorsan, ezeket ismertem, hallottam, hogy jól működnek, vagy a szomszédom is ezt használja, vagy az előzőtékben ezt használtok, és akkor elkezdem ezeket használni, és amúgy kiderül, hogy a végén nem is dolgozol gyorsan vele, meg hatékonyan, azért, mert nem gondoltad végig ezt, hanem ezeket ismerted. Ezek voltak a látókörödben. Pedig te egy cloud-only cég vagy, tehát hogy az egész összes rendszered a cloudban megy, azt gondolod, hogy gyorsabb vagy, versenyelőnyt szereztél, ügyesebb vagy, talpra esettebb vagy, és ismerek több ilyen céget, hogy így visszaírok levelet, és nem jön válasz. Tehát, hogy elfelejtettük, nem jó helyre tettük, nem találjuk a doksit. Jó? Tehát, hadd tegyük, mert tisztában. Tehát a felhő az egy eléggé szétfolyós dolog. Tehát az a rugalmasságáról a földi IT is szét tud folyni. Tehát igen, de nem azért mondom, de hogy a rugalmasság. Ha valaki gyorsan akar dolgozni, akkor ne legyen rugalmas. Akkor legyen neki train-only rendszere, ami egy simpár, és megy 350-nel rajta a vonat. De akkor az arra megy, tehát, hogy akkor nincs rugalmasság. Egy szerződés kötésnek a folyamatát szoktam példázni ezzel, hogy 30 nap alatt megy át a szerződés. Ez neked jó? Hát neki nem kényelmes. És mondom, hány nap alatt szeretnéd, hogy átmenjen a szerződés? És az ügyfélnek kényelmes? 30 nap? Oké, tehát hogy közelítsük meg a megrendelőt először. Tehát, hogy ha 30 nap, ez neked jó, ez kényelmes? Hát nem. Mennyit szeretnél? Hát ő 2 nap alatt akar szerződést kötni. És akkor szerződés kötési folyamat. Hány darab sablonod van? Hány darab helyen akarsz egy szerződésben módosítani? Hány darab emberet fogja átnézni, mit engedsz, mit nem engedsz, jóváhagyás, Ja. És amikor megcsinálod ezt az egészet egy folyamatban, ami 4 klikből áll, és a végén elektronikus aláírással ki tud menni, és azt mondod, hogy jó, akkor ez fél óra egy szerződéskötés, akkor jön a következő, mondod, de nekünk van olyan, ugye folyamatot fölmértük, teljes, nem, most itt találtunk egy másikat. Ja, ismerem. Akkor már egy kifogásunk van, már akkor egy ilyen... De ez nem olyan ügyfél. Ez nem olyan ügyfél, ez nem az, és a normál úton menő 80%-a a szerződéseknek, ami átmehetne fél óra alatt, ugye? Tehát 30 napról fél órára vitted le a szerződéskötés, az eltűnik az éterben, és marad a 30 napos, mert hogy az a cégnek a kívánsága, mert az rugalmas. Hogy az kellőképpen legyen rugalmas. Na, ez az, ami a 2. számú mondatom, hogy a hasitasi nem kér kódot, ne digitalizálj. Ugyanezt mondom, hogy ha a folyamatnál igazából neked az kell, hogy minden alkalommal kényedre, kedvedre változtass, akkor az nem fogsz tudni ügyviteli rendszert alkalmazni. Uh-huh. Mit gondoltok erről? Hát mivel én vetettem föl, én maximálisan egyetértek ezzel a helyzettel. Szerintem itt az a lényeg, hogy ez tudatos kell legyen. Tehát ezt ki kell beszélni. És akkor onnantól kezdve ez egy olyan döntés, amit meg is tudnak indokolni. Tehát ez nem a felhő múlik. Ugye azt hiszik, hogy a felhőt használnak, vagy felhő rendszert fognak használni, akkor ezek a problémák megoldódnak. Nem oldódnak meg, hiszen nem mérték fel a folyamatokat. Azért ugyanúgy jó, 30 lesz ott is, igen, vagy ugyanúgy 45 nap lesz, vagy esetleg 29 lesz, de hogy jelentős változás nem lesz, mert mi emberek akadályozzuk ezt az egészet különben, meg a végfelhasználók. És akkor néha így felhúzzák a szemöldöküket, mert hogy úgy tekintenek rám, hogy egy IT-ssal beszélnek, akkor mondd meg, hogy ez legyen, vagy az legyen. És mindig elkezdek mindenféle fölösleges kérdéseket feltenni. És nem az IT-ről akarok beszélni, hanem az üzletről. De ez nagyon fontos, tehát az üzlet azt várja az IT-tól, hogy ismerje a működését a cégnek. És adjon rá megoldást. Igen, de sokszor a többiek sem ismerik a működését, az IT honnan tudná, hogy nem ismerni. Majd delegáljuk az üzleti projektet IT-ra, hogy az IT az legyen közgazdász, és oldja meg. Igen. Szerintem ennyi elég lesz. A többit bízzuk rá a közönségünkre, akik között nagyon remélem, hogy vannak üzleti és IT szakemberek és vezetők is egyaránt. Köszönöm István, hogy itt voltál. Köszönöm szépen a meghívást. Köszi, hogy eljöttél.